akiről azt mondja, hogy aki ő benne van, az új teremtés, mint a régiek elmúltak, újjá lett minden. Ennek az örömében, erejében vagyunk mi is együtt. Mert csak ez számít, hogy ő benne van örök életünk, hogy elfelölte a mi bűneinket, és elhívott arra, hogy a lélek erejében képviseljük, hirdessük az ő nevét. Tehát amit mondja, az Isten igéje nincs bilincsbe verve. Börtönből írta ezt Pál. Utolsó levele ez a levél. Valószínű már kimondták a halálos ítéletét, mert azt írja ebben a levélben, hogy én immár megáldoztatom. Utásomat elvégeztem, a hitet megtartottam. Búcsúzik. De nyoma sincs szomorúságnak, fájdalomnak, keserűségnek. Bár bilincs van a kezén, a lábán, de boldogan mondja, hogy az Isten igéje nincs bilincsbe verve. Pál egész élete erről beszél. Gondoljunk Filippire, ahol a Cselekedetek könyve szerint néhány napon töltött, de nagyon gazdag néhány nap volt ez. Pár nap után már börtönben dobják, miután megvesszőzték, megbotozták, lábát, kezét, kalodába zárták. Azt gondolnánk, hogy keserű paraszttal fordul Isten fel, hogy ezért küldtél ide, hiszen Troászban napokig ott vajudtak, hogy hova menjünk, Uram. És azt mondta nekik az Úr, hogy menjetek Macedóniába, Isten küldte őket. Hát ez miért, Uram? De nem ez történt, nem keserget, hanem Isten dicsérték sílással együtt, énekkel, és bizonyságot tettek a raboknak. Isten válaszol az ilyen hűségre, az ilyen országásra, mert ő mindeneknek az Ura. Megmozdul a börtön, hajnalra bemerítkezik a börtönő, és Filippiből olyan élő gyülekezet küldi támogatásait neki, amely talán nem is volt az ő küldi szolgálata során, egy ehhez hasonló. Nincs bilincsbe verve az Isten igéje, mondja. És ő csodálatosan tapasztalta meg, hogyha a kezén lábán bilincs van is, az ige annál nagyobb szabadságot nyer. Amikor Jeruzsálembe ment, hogy együtt ünnepeljen pünkösd napján, szeretett népével, halálra kergetik. Meg akarják ölni, rátámadnak, hogy szabadítsa ki Líziás ezredes, a római ezredes, az őt gyűlölő zsidók kezéből. És láss csodát, világ! 2 évig Cezáriában, aztán 2 évig Rómában, hatósági felügyelet és védelem alatt, de egyarákkor bilincsben a kezén lábán hirdeti az evangéliumot. Missziós központtá válik Cezária, missziós központtá lesz Róma. Mert az Isten igéje nincs bilincsbe verve. És itt a Filippibeli börtönből, a Filippibeli levélben a börtönből azt írja a kedves testvéreinek, a ital áldozatként kiöntetem is a ti hitetekért bemutatott áldozatban és szolgálatban örülök. Értitek? Örülök. És együtt örülök mindnyájatokkal. De ugyanígy örüljetek ti is, örüljetek velem együtt. Kívánatos, elfajta öröm. Már nem csak tanácsolta, hogy örüljetek az Úrban mindenkor, hanem sugárzott belőle a menny öröme. Mert nem csak leírta, hanem nekünk is tanácsolta, hanem valóságos volt, hogy a mi országunk a mennyekben van, ahol a mi Úrunk Jézus Krisztust is várjuk, aki elváltoztatja ezt a gyalogságos testünket az ő dicsőséges testéhez hasonlóvá. Így áll elénk utolsó levelének írása közben ez az ember példaként, hithősként, mártírként, de ugyanakkor apostolként, aki leveleivel tanácsol, int,
és egész életével példát mutat nekünk. Kövessük ezt a példát, nem a magunk erejéből, mert az nem elég, hanem úgy, mint ő a Szentlélek erejében, szent boldog odaszánásban. Ez fog újra gyümölcsözést hozni a gyülekezeteinkben, megeleveníteni a régieket, elérni a mögöttünk élő elveszett embereket, élő üzenettel, boldog odaszánással, beállítani fiataljainkat egy új ébredés szolgálatába, amelyre olyan nagy szükségünk volna nekünk is, de ennek a világnak is. Mindig voltak bátor hitvallók a kereszténység 2000 éves történetében. Különösen az első 3 évszázadban, az üldözött egyház korszakában, jól ismerjük talán Szien Kirehics Nobel-díjas regényét, Quo Vadis, amelyben leírja, hogy Néró keresztény üldözése idején tömegével vitték az arénába kivégzésre, oroszlánok verme elé a keresztényeket, kertjének pályához kötve szurokkal égette őket, és Róma elállult, mert nem jajgató, sikoltozó, jajveszékelő embereket láttak, hanem ragyogó arcokat Isten dicsérve, és Róma szíve megtört a láthatatlan valóságos Szent Isten előtt, és hangos evangelizáció lett az ellenünk szánt üldözés. De későbbiekben is mindig voltak, akik vállalták Krisztus nehéz időkben is, így az anabaptista reformátorok, akikről ezen a 2 napon hallhattunk. De a mi baptista közösségünk, jelenlegi magyarországi baptista, erdélyi baptista közösségünk történetében is ismerünk ilyen hősöket. Csak egyet hadd említsek. Az én városom Budapest alapító, gyülekezetének alapítója, Mayer Henrik 1881-ben előadást hirdetett. Olyan nagy érdeklődés támadt, hogy több mint 300-an jöttek össze az akkori Promontor nevű faluból, nem fértek sehol, szabadtéren kellett megtartani. Egyre nagyobb volt az érdeklődés, amely aztán fölkeltette a kisvároska előjáróinak, meg az egyház vezetőinek az égségét, és szervezett bandál össze pustélyokkal rátámadtak a kiérkező Mayer Henrikre, feleségére, letépték a ruháját. Feleségét úgy elverték, hogy egyik fülére haláláig megsüketült. Ő, amikor véresen maradt, és végre felállhatott, ott hagyták az őt verőt, elmutatott a helyre, azt mondta, hogy már látom Károlynál, mert ott meg fog épülni, és megépült. 19 évvel később jutották meg, ahol ma egy szociális otthon működik a közösségünk tulajdonában. Sok más hasonló is volt. Aztán jött a 20. század kommunista üldözései. Akkor is kellett bátor hitvallás, hűség ahhoz, hogy a hit eleje megtartsa azokat, akik élő hűséggel ragaszkodtak. Talán többen ismerik, Zsibkov volt szovjetunióbeli evangéliumi közösség elnökét, aki 1947-ben megjelentetett egy kis füzetet. Ebben a füzetben leírja, hogy 1917-ben a nagy októberi szocialista forradalom és a kommunizmus győzelme idején mintegy 80 000 evangéliumi hívő volt az akkori Oroszország területén. 30 évvel később, amikor a füzetet írta, 500 000 evangéliumi hívőt regisztráltak, de mint írja, legalább 3-4 millió a nagy birodalom területén, a
a vonzás körébe tartozik ennek a közösségnek. Pedig Kulárra pucolták, Szibériába száműzték, 100 államban megtért hívőket, de az Isten igéje nincs bűnükbe verve. Ha vannak, akik vállalják bátran, bűséggel, odaszánással, a élet erejében, akkor az evangélium csak győzni tud. Ez a korszak nagyon enyhén, de azért még engem is megérintett a maga keménységével. 13 éve voltam már Újpesten lelkipásztor, a gyülekezet szépen növekedett. Amikor az országos ifjúsági missziónak is igen aktív résztvevője szolgálatában, szolgálatban álltam, teológiát tanítottam, amikor behívtak irodába, és azt mondta az illető, hogy 2 héten belül családjával együtt el kell hagyni a Budapest területét. Hogy szokták mondani, és ennyien is elkötni. Nem tudtam a meglepetéstől, de amit vétettem, kérdeztem, cinikusan feltartotta a kezét, hogy gondoljon ötöt, és abban benne van. Ócsára raktak ki akkor. 29 hónapot töltöttem Ócsán. Ők büntetőtábornak szánták, de Isten csodálatos győzelme lett ebből a 29 hónapból. Életem legtöményebb, győzelmes ébredését adta az Úr a belső gyülekezeti szakok életében is, de kívülről is. Hogy milyen jelentőséget tulajdonít maga a gyülekezet is jelzi, hogy tavaly meghívtak az 50 éves jubileumára megemlékezni azokról, amik akkor történtek. 23 fehérruhás között ott volt az én legidősebb fiam is. Vagyis Isten hatalmas arra, hogy az evangélium győzelmét adja nehéz körülmények között is. Úgy látták akkor a kommunista hatóságok, hogy nem tanultam a feladott leckéből, és 64-ben egy fegyelmi tárgyalás eredményeként minden egyházi szolgálattól megfosztottak. Addig volt lelkipásztori igazolványom, amelyik be volt írva, hogy hol lehet igényt hirdetni. Ezt elvették, így aztán mehettem az ország bármelyik területén is. És hát mindig voltak, akik hívtak. Úgyhogy 2 év múlva lehívtak ugyanabba az irodába, és azt mondta az illető, ha abba hagyod az országjárás, megkapod Budapokot. Hát így kerültem Budapokra. Egy nagyon aranyos 30 tagú gyülekezet volt akkor ott. 23 évig szolgáltam, persze kötelezettséggel, hogy nem szabad máshova menni. De Isten olyan csodákat adott, amire nincs idő, hogy most elmenjem. Csak annyit, hogy a búcsúzáskor több mint 280 tagból búcsúztam el. Kommunizmus idején, amikor Magyarországon mintegy 4000-rel fogyott a baptisták száma. Az Isten igéje nincs bűnügybe verve, és hatalmas arra a lélek által, hogy bármilyen időszakban, bármilyen nehézségek között is győzelmet adjon. Pál apostol azt írja a Filippibeli levélben például, hogy üdvözöllek titeket a testvőrség házából való gyülekezet. Tudni, még minden nap egy testvőr őrizte ott Pált, mint rabot, és úgy néz ki, hogy egymás után megtértek ezek az őrök, és Pál a testvőrség házából küldi Pál a hívőknek az üdvözletét. A jelenkornak is megvan a nagy kihívása, testvérek. Sok mindenről lehetne szólni, én csak egyre hívom fel a figyelmet. Az antikrisztusi vallás terjedőben van, amelynek fő célja a globalizáció. Nem csak
gazdasági, pénzügyi, politikai globalizáció, hanem a vallási globalizáció is. Az egyisten hit alatt mindenféle vallás összesítése, szinkronizálása. Ennek a globalizációnak egyetlen igazi nagy akadálya van: Jézus Krisztus személye. Nagyon fontos látnunk ezt a folyamatot, és hitben látni a Krisztus személyének kiemelkedő jelentőségét. Ő nem alkuszik. Ő ma is azt mondja, hogy nincs más ajtó. És Péter apostol hozzátesz, hogy nem is adatott az ég alatt más név, amely által lehetne üdvözülnünk. És az ő neve, az ő személye, az ő váltsága, akadálya annak, hogy az ezoterikus szellemi sötétségekkel és erőkkel teli antikrisztusi vallás meghódítsa azokat, akik Krisztushoz ragaszkodnak, így mondanám inkább, hogy ragaszkodunk. 3 jelét hadd említsem ennek az antikrisztusi vallási terjeszkedésnek. Magyarországon a népszámláláskor kimutatták, hogy az emberek, itteni emberek, lakosok 90%-a hisz abban, hogy van Isten. Megdöbbentő, amikor láttam ezt a híradást. Ugyanakkor bővül 15% az, akik egyáltalán eljárnak templomba. 15%. És talán 4-5% az, akik újjászületett emberek. Milyen Istenben hisznek azok, akiket nem érdekel a gyülekezet, a Krisztus teste? Föl kell figyelnünk erre a tényre, hogy idegen istenségek uralma veszi át vad liberálista gondolkozással, ezoterikus erőkkel, hűségre hív az Úr, és a bizonyságtevés erejével Krisztus mellett. A másik jel, az USA-ban kormányi rendeletek jelentek meg arról, hogy az iskolákban Jézus nevét nem szabad kimondani. Azt a hagyományt azért megőrizték, hogy az iskolák évbiztóján lelkészek mondanak imát. De arra is vonatkozik, hogy az imában nem szabad Jézus nevét kiejteni. Többenetes ez a hír. Egy tanárt azért bocsátottak el, mert egy diákjának új szövetséget ajándékozott. Ez a liberális eszmék megsértése. De ugyanakkor azt kell látnunk, hogy Jézus detronizálásának az iránya az antikrisztusi vallás gyors terjedésének a jele. És egy harmadik, az Európai Unió bizottságában, ami tulajdonképpen kormányt jelent, azért kellett lemondani az egyik tagnak, mert nem tartotta helyesnek az egyneműek házasságát. Sok más jeleket lehetne még elmondani, ezt a 3 csak azért emeltem ki, hogy lássuk, nagy kihívásban vagyunk, és a Krisztus személyéhez, váltságához való hűség egyre nagyobb próba alá kerülni. Ebben a felolvasott igében egy szóra tanít meg minket az apostol. 3-szor ismétli, de a leveleiben nagyon sokszor ismétli ezt a szót. Ez a szó így hangzik, hogy vele. Vele. Ha vele együtt haltunk meg, akkor vele együtt fogunk élni is. Ha vele együtt hülyek maradunk, tűrünk, akkor vele együtt fogunk uralkodni is. Vele. Többféle megfogalmazásban kerül elő ez Pál leveleiben.
élek többé nem én, hanem ő. Vele együtt eltemettetni, vele együtt feltámadni, vele együtt élni. Ez a Krisztusi program. Ebben van diadal és győzelem. A legkifejezőbb szóra vonatkozóan Galata 2:20. Úgy áll elénk ez a mondat, mintha Pál apostol ott állna a Krisztus keresztje előtt, bár tudjuk, hogy valóságban Krisztus keresztfeszítésekor még nem volt Krisztus követő, de lélekben ott áll, és azt mondja, hogy nem csak a bűnömet vitte Jézus a keresztre, engem vitt oda, én vele megfeszítettem, többé én nem élek, ő él bennem. Isten lelke ezt akarja megvalósítani. Ezt tette minden időben azokkal, akik vállalták, akik hülyek voltak, akikben az ő ereje a lélek által megnyilvánult, jelenben és jövőben is olyan hősökre, odaszánt hívőkre van szükség, akiknél megvalósul, hogy vele együtt keresztre kerül a régi, a testi, az emberi, az evilági, hogy éljen ő, hogy vezessen ő, hogy járjunk az számunkra előre elkészített jó cselekedetekben, hogy a szánkon legyen hiteles a rovasztó bizonyságtétel, hogy a munkatársad, a diáktársad, a szomszédod a beszélgetésedből megérezze, hogy nem ember beszél, Isten, a Krisztus, a lélek által szól. Itt hősökre van ma is szükség. Adja Isten, hogy ne csak emlékezzünk, hanem Isten megvalósítsa bennünk. Nehogy úgy járjunk, mint a Jézus korabeli zsidók. Jézus azt vett szemükre, hogy ti síremlékeket állítatok a régi próféták emlékére, de ti magatok nem követitek. Keresztre teszitek a Krisztust. Ünnepelünk, kell is az ünneplés, méltó arra, mindazok, akiről szó esett, de nagyon fontos, hogy ne csak ünnepeljünk, hanem a Krisztussal együtt, vele együtt élve szolgáljuk őt, és legyen lélek által gyümölcsözése a szolgálatnak. Amen. Amen.